Geci, ez a 2 rész, bazd meg, ki vagyok tőle, nagyon amúgy. Nagyon szörnyű. Hogy vagy benne? Borzalmas amúgy. Ez szerintem rosszabb, mint az Elképesztő. első 2 rész. Simán. Így, ja. Fú, na jó. Hello, szia mindenki! Üdv itt újra a Tessék mondani adásában. Mi vagyunk Rebi és Flóra, és köszöntünk titeket egy újabb részben. Itt vagyunk a második évaddal megérkeztünk a mormon feleségekkel, de előtte még kis bemelegítésként más témákat is hoztunk. Flóra fogja kezdeni, amivel ő készült, úgyhogy hallgassuk szeretettel. Sziasztok, szia mindenki! Köszi, hogy megint itt vagytok, meg köszi a sok pozitív visszajelzést, ami nem YouTube-on érkezik kommentek formájába, de megkapjuk őket, és köszönjük szépen. És meg is ragadnám az alkalmat, hogy létszi, aki hallgat minket, vagy legalábbis csak valamilyen szinten szimpatizál, az iratkozzon fel a csatornánkra, mert ez segít az algoritmusnak olyan emberek számára is előhozni a csatornánkat és a műsorunkat, akik hasonló tartalmakat hallgatnak, úgyhogy nekünk ez nagyon nagy segítség, mert tudjuk, hogy működik az algoritmus, meg a YouTube, úgyhogy ha megteszitek, hogy nyomtok egy lájkot, meg feliratkoztok a csatornánkra, azt nagyon megköszönjük. Szóval, igen, én hoztam pár témát, és az egyik az egy aktuális magánéletbeli téma, mégpedig az, hogy új hobbiba fogtam, ez az akvarisztika, és ezen belül is garnélákat kezdtem el tartani. Ez egy hosszabb journey volt. Nekem ez 1,5 éve kezdődött kb., hogy szeretnék garnélákat, mert megláttam, hogy mennyire cukik vannak belőle, és ezeket lehet így hát kis állatként tartani. És nem tudom, majd tudunk képet bevágni, de majd szeretném, hogy Rebi tudsz esetleg így ide bevágni képet, hogy néznek ki ezek a garnélák. Ezek ugyanolyanok, mint amit megesztek, csak sokkal kisebbek és sokkal színesebbek, szóval abszolút díszállat, és nem azért tartom őket, hogy majd akkor az kisüssen, mert már ez is volt kérdés, hogy azért tartod, hogy majd akkor ezt fogjátok enni, és így nem, ez csak úgy nézni van. És az a szitu, hogy én azt hittem, hogy ez egy tök egyszerű dolog lesz, hogy akkor én veszek akváriumot, veszek mindent, ami kell, és berendezem, mehet vele a víz, gondolom kell 1-2 anyag, hogy a víz jó legyen, de hogy akkor ez így működik, és fel tudom állítani az egész sztorit egy nap alatt. Hát nagyon nem, úgyhogy itt kicsit pofára estem, és egy tök nagy kutatómunka, meg utánolvasás vette kezdetét, amire így nem számítottam eleinte, és nem is gondoltam, hogy mögött ennyi minden van. Ez az én naivitásom, mert nyilván minden hobbi, meg minden állattartás egy tök komoly szakma. Utána néztem így elég sok mindennek, igazából 3,5 hetes az akváriumom, majd erről is teszünk be oda egy képet, hogy néz ki most. És most jutottam el oda a hétvégén, hogy azokat a fajta garnélákat bele tudtam már tenni, amiket szerettem volna. Ezek ilyen kis red cherry garnélák, nagyon cukik, és nagyon kedvesek, és mindegyiknek van egy külön személyisége. Már a víz kémiája megfelelő, minden érték jónak tűnik, nincsen alga, nincsen semmi olyan, aminek nem kell ott lennie. Ja, amúgy ez is egy külön kémia óra volt, amúgy, hogy ilyen kis pipettával kell a vízből mintát venni, azt ellenanyaggal összelötyögtetni, és akkor az mutatja, hogy van-e ammónia, meg nitrit, meg hogy van-e már nitrát az akváriumban, szóval tényleg ez nagyon ilyen van kb. És jól lett volna, hogy figyelek kicsit gimiben. Mindegy. Úgyhogy ez az új hobbim, a garnélák, és a slusszpoén, hogy az egyiket úgy hoztam haza a boltból, hogy etés. Így hívják, amikor terhes a garnéla, és nagyon aranyos, mert a hasán a kis lemezkéjé között vannak a kis peték, és így lifekteti őket, mert legyezgetni kell, hogy oxigénhez jussanak a pici garnéla bébik, és így majd egyszer csak így lepotyantja őket, és onnantól kezdve ők életképesek. Szóval igazából ez egy cost saving, mert így igazából vettem 10 garnélát, de az egyik petés, ezért van neki még 15, szóval Nice. Teljes kis kolóniád lesz hamar. Pluszba leszek. Úgyhogy velem így ez van, és most azon izgulok, hogy a kis bébik nehogy megmurdeljenek így a új helyen, mert hogy elvileg ez a költözés az ilyen stressz nekik, hogy ők haza lettek hozva, és hogy ilyenkor így droppolhatja az eggeket, és halhatnak a kis bébik, úgyhogy ezt nem szeretném. És elég izgalmas, és tökre élvezem. Sok sikert! A haltartás az nekem abszolút nem vonz egyáltalán.
ilyen akvarisztikai dolgok, meg vannak ezek ezek az ilyen nagy akváriumok, amiben ugye lehet menni, ahol mindenféle mélytengeri, meg ilyen-olyan vízi állatok vannak, és akkor azok között sétálhatsz. Úgy mérsékelten érdekes, ha egy részét képezi egy nagy állatkertnek például. De egy olyan hely, ahol csak ezen van a fókusz, és egyedül csak ilyen vízi állatok vannak, az olyan, nem is az, hogy hamar elvesztem az érdeklődésem, el sem megyek. Mármint, hogy úgy eszembe se jut elmenni ilyen helyekre, mert valahogy annyira nem érdekel, és úgy látok embereket, akik meg ilyen borzasztóan bele vannak investálódva ebbe a témába, meg nagyon-nagyon érdekli őket, és valahogy ez olyasmi, amit így nem tudok úgy átérezni. Én személy szerint nem látom ennek a szépségét, meg érdekességét, mint mások, de hát hál' Istennek ugye nem vagyunk egyformák, szóval mindenkinek megvan a saját érdeklődési köre. Ez nekem nem annyira tartozik bele, inkább akkor nézek szárazföldi állatokat, meg tartok macskát, meg más hasonlót, amit meg lehet fogni, meg simizni, bár tudom, hogy mondtad, hogy megfogtad őket, és nagyon furák. Azt mondjuk, kipróbálnám. Hát majd, ha jössz, akkor fogdoshatod. Amúgy nagyon fura, pici és kemény. És gondolom, ilyen kis csúszós, ilyen nedves, nem? Vagy olyan... Ja, csak hogy tisztázzuk, amúgy a halat fogtam magam, mert vettem 3 ilyen algaevő kis halacskát, törpeszívó harcsát. Kíváncsi voltam, hogy milyen is, csak belenyúltam, és olyan volt, mint egy kavics. Csak ilyen hal alakú kavics. Ura. És nagyon megijedtünk mind a ketten szerintem ettől a találkozástól. Hát azt elhiszem, igen, mindenkinek traumatizáló volt a maga módján. De halat is akartál, nem? Harcos halat? Igen, akartam sziámi harcos halat, és ez volt a második nagy ilyen, amikor összetörik a tükör, és így leomlik egy ilyen álomkép. Szóval igen, mert hogy ugye azt hittem, hogy azok ilyen tökre igénytelen halak, és nagyon könnyű őket tartani, és csak úgy vannak, és igazából elég low level, vagy low maintenance hal, nem. Szóval kb. A sziámi harcos hal a növények orchideája. Mondjuk abban jó vagy. Amúgy igen, de az a lényeg, hogy a sziámi harcos halaknak így melegebb víz is kell, mint ami nálunk van, illetve nem is biztos, hogy sima csapvízben el vannak. Tájföld, Vietnám, Rebi eltűnt a székből. Igen, mert elment a netem közben. Szóval az történt, hogy én nagyban mesélek, hogy milyen víz kell a sziámi harcos halnak, így nézem közben Rebét, hogy figyel, hát csak így ping, eltűnik, és nincs a székben Rebi, és így gondolkodom, hogy ez szar, hoppan át, vagy mi történt. Igen, csak elment a nete. Szóval az a lényeg, hogy ezek a halak egészen ilyen trópusi, meg meleg, szubtrópusi klímában vannak jól, mert ők amúgy ilyen Tájföld, Vietnám, meg mindenhol, ahol rizset termesztenek, és ott vannak ilyen vizes árkok, meg ilyen kis picike víztározók, sekély vizekben élnek, ami meleg. És nagyon tele van növényekkel, tehát hogy ez a sűrű növényzettel van. Ja, úgyhogy ez kicsit hardcore-abb sztori, mint amire számítottam, és most a Csajszival beszélgettük az üzletben, hogy mi kell egy sziámi harcos halnak. Elvileg a garnélákat nem bántaná, de ők állítólag olyanok, mint a cicák, hogy személyiségük van, és van, aki ilyen grumpy, van, aki kedvesebb, van, aki úgy csak el van, de hogy nagyon változó a személyiségük, és nem lehet előre kiszámítani, hogyha már ott vannak a garnélák, mikor ő beköltözik, akkor elvileg nem bántja őket. Ja, és több növényt is kellene tennem, plusz sekélyebb akvárium kell neki, nekem egy ilyen 30x30-as van, tehát eléggé kocka alakú, ez meg szereti az ilyen sekélyebbeket, mert hogy ezt se tudtam, hogy az uszonya az annyira nagy, hogy a víz sodrása miatt, meg a saját súlya miatt neki fárasztó felúszni levegőért a vízfelszín közelébe. Igen, és lehet venni nekik ilyen kis tapadókorongra rögzíthető ilyen kis levélkét, amit oda tapasztasz az akvárium falára, hogy megpihenjen! De sem! És akkor, ahogy ő lemegy, meg felmegy, ilyen kis megállókat tud tartani és pihenkézni, meg sok búvóhely kell neki. Ha én nagyon szeretném, akkor kb. Kéne még egy akváriumot indítanom, amire most úgy semmilyen kapacitásom nincs, tehát hogy az anyagi vonzata se volt semmilyennek. Ez a másik, amire nem gondoltam, hogy ez ilyen drága lesz. Hobbi, szóval igen, amúgy belegondolsz. Igen, meg még egy ilyen tévhit, ami most derült ki számomra, hogy ez nem működik. Én majd tudod, így gondoltam, hogy lesz akkor nekem ilyen kis pontyababos ananász házikó az aljába, vagy mit tudom én, bikini fenék, stb. Nem lehet ilyeneket tenni, mert a festék kioldódik a vízbe, és mérgezi az élővilágot. Hát még sense amúgy. De igen, azok olyan cukik, meg az a legjobb része, akárszor láttam akváriumot, hogy milyen kis fasságok vannak benne, ilyen random dolgok, ami mini dino, meg ilyen, nem tudom, oda nem való dolgok.
És tényleg nem odavalóak, ugye, mint kiderült, de lényegtelen ebből is tanultam, és unalmas dobozok vannak ananász helyett benne. És másfajta halat akarsz helyette? Vagy ami úgy elfér vagy így tolerálja a garnéláknak a vizét? Igen, nanohalakat lehet beletenni, és akkor azt is végig. Azért nanohal, mert hogy ilyen 2-3-4 centire nőnek meg csak. Ezek olyanok, hogy ezek álmozó nők, és akkor ki van számolva, hogy egy ilyen pici halnak hány centi víz kell, meg tér. Hát ja, persze, hogy legyen neki egy értelmes közege, amiben nem csak így körbe-körbe úszkál, mint a rajzfilmben az aranyhala a kis gömbakváriumban. Ja. Igen. Általában ez is csak egy néhány éve kiderült dolog, hogy minden gerinces vízi élőlénynek legalább 30 literes akvárium kell. Oh, oké. Tehát az, hogy te egy üveggömbbe beleraksz egy halat, az így nettó állatkínzás, és nem szabad, és ezt se tudtam. De amúgy meg logikus. Persze, igen. Csak hát mivel ugye nem volt eleve bele investálódva, az így nyilván nem minden infó talál meg, szóval érthető. Igen, és még egy fun fact, amit így észrevettem, hogy szerintem elég nagy az átfedés a hobbi akvaristák és a horgászok között. Oh. Igen. Ugye benne vagyok Facebook csoportokba, és tettem is fel kérdést, és akkor jöttek ilyen friend requestek és üzenetek, és megnéztem a profilokat, és hát a pontyot azt ugye... Így tartják. Igen. Szóval ennyit a halas tevékenykedéseimről. Köszönjük, hogy megosztottad, majd hozzá fejleményeket, hogyha bővül a család, ha leszállnak a peték, vagy mi. Kikelnek. Közölték az akvarisztikai szaküzetben, ahol voltam, hogy jaj, ne lepődj meg amúgy, ha beszippantjuk őket a szűrő. Ezek annyira picik, de tényleg ilyen pár milliméteresek lesznek, mikor kikelnek, hogy a vízsodrása, meg a szűrő így... Ó, ne! Mint a filmekben, amikor a repülőgépbe, az ilyen hajtóműbe beszippant. Ez pontosan. Úristen! És így ledarálja, és akkor kijön a másik oldalt, hogy valami. Nem. Szerencsére nem egy repülőgép propelleréhez hasonlít a szűrő, hanem ez egy ilyen hosszabb felépítésű tárgy, és ott van a szívó rész, ahol egy szivacs van, mint szűrő anyag benne, ez egy műanyag doboz. És akkor ott becuppantja a víz, ezek ott el vannak, betelepülnek oda a szivacshoz, a legalsó részéből szűrőnek. Szóval azt mondták, hogy ott alul be tudja őket így szippantani, és ők ott el tudnak érdegélni, de hogy ott nekik nagyon jó lesz, mert hogy ott van a sok biofilm, meg mindenféle rothadó növény a szivacson, és akkor az ők eleszegetnek, úgyhogy nekik ott elvileg tök jó. Csak mondta, hogy a sötétbe lesznek, nem lesz színük, de ha kirakom őket a rendes vízbe, akkor lesz. Nem lesz színük, de mi, hogy átlátszóak? Aha. Wow. David Attenborough percénket hallottál? Igen, Flora Attenborough. Van még egy témám, ami hát érdekes egy kicsit. Teljesen véletlenül elkezdtünk ilyen szalagavatós videókat nézni a YouTube-on esténként. Ugye ezek mindig a táncolós videók, szóval nem a rendes... Nem a tűzés része. A tűzés, igen. És hát amúgy nagyon szórakoztatóak, és nagyon viccesek, meg jókat derülünk rajta, és hát mindig kiszúrjuk, hogyha karakterek jelennek meg, amik szerintem minden osztályban vannak, ezek a főszereplő energiával bíró emberek. Mindig látszik, hogy ki az osztály szép fiúja, csúnya szóval ki a fuckboy, ki az, aki... Ki a nerd. Nagyon nem. Igen. Ki az, aki igazából ebben nem akar részt venni, de muszáj volt, és amúgy nincs ritmusérzéke, de ott van, mert hát ott kell lenni. Bár mondjuk nálunk az választható volt. Volt, aki nem akart részt venni, és nem is vett részt a táncolásban. Volt, aki részt akar, de a főpróbán eltörte a kulcscsontját. A tánctanár srác állt be helyette az ő helyére, és akkor ő állt be helyette így az utolsó. Tényleg így vállaltak az egyik sráccal, és eltart. De szerintem az utolsó, a főpróbának az utolsó körén kb. Akkor volt, és eltörtek. Ez mekkora pek, Istenem. De mit táncoltatok amúgy? Mert nem is emlékszem. Mi a Grease-re táncoltunk. De amúgy nincs olyan, hogy nem cringe. Szóval nagyon-nagyon cringe-elek, mikor eszembe jut a táncunk. Akkor amúgy fun volt. Azt mondom, hogy itt tök jó móka volt benne lenni. Éppen vártuk is, hogy legyen, hogy ugye minden osztálynak, és akkor ugye voltunk az előző években segíteni a végzős osztályoknak, meg ugye voltunk is vendégként, és majd egyszer nekünk is lesz, és tök jó lesz, és és a Grease volt, és tökre élveztük, de visszanézve, meg hogy néztünk ki, jaj, annyira ilyen pure nostalgia, de közben meg erősen cringe, és szerintem nem láttam olyan szalagavatós táncot, amire azt mondom, hogy na ez így tök jó. Mondjuk de igen, mert ugye nálunk voltak
tánc, hogy mondják, hát a táncosok. Táncos, Szóval mi voltunk táncos. a rajzosok, ők voltak a táncosok, voltak a nyelvisek, meg voltak a simák. Kb. Így 4 volt egy évfolyamon. A táncosok nyilván nekik ugye van ritmusérzékük, meg mi az ilyen testkontroll, és ők oda tették jobban magukat, de igen, a többi, hát az a kisebb része nyilván, akik ugye az országra levetítve így ez a kevesebb százalékban, akik ténylegesen tudnak is táncolni, és valami extrát adnak elő, meg nem tudom, azt hiszem, hogy talán a Chicagóra táncoltak, az menő Igen. volt. Emlékszem, igen. Aha, igen. Ezek a tietekre nem emlékeztem. Ilyen nem is baj. Hát amúgy, ugye most néztünk pár ilyen videót valamelyik este, és még mindig cringe fesztivál az egész. Ezt akartam kérdezni, hogy még mindig rossz, mert még a mai napig tartják ezeket, vagy hogy van, és hogy így gondolom nem nagyon változott a felhozatal. 1-2 jó van, meg ötletes és szellemes. Egyre gyakoribb az, hogy a tanárok is táncolnak a diákokkal, tök jó, nagyon fasza. Viszont láttunk szerintem kb. 3 Mamma Mia-s előadást, és ugyanaz volt a koreográfia, ugyanazt tanította be. Igen. Viszont volt egy, ami nagyon tetszett, és ott nem diákok táncoltak, hanem a tanári kar. Ó, az osztályok helye? Után. És nagyon, és minden, és tényleg ott 30-40, egyrészt azon is meglepődtem, hogy van ennyi tanár még egy tanári karban a mai körülmények között. 2, mennyi kurva jó, hogy ebbe így benne vannak sokan. Nyilván nem mindenki vesz részt, gondolom, mert lehet valakinek mondjuk lábfájós, vagy nincs olyan fizikai olyan állapotban, de hogy tök jó volt így nézni. Igen, az olyan üdítő újdonság. De tényleg nagyon-nagyon látszik, hogy ki az, aki tud táncolni, és azok a lányokat mindig előreállítják, ugye, akinek van valami mozgásérzéke, vagy ritmusérzéke, egyesek néhányan, meg látszik, hogy úgy tekeri a csípőjét, hogy abban úgy van érzés, nem csak így, mint egy betondarab. Mint én. Jó, igen. Mert nekem semmiféle se ritmusérzékem, se minek hívják, ilyen mozgáskoordinációm nincs, így szóval nem. Így, amikor esetleg részeg vagyok, akkor tökre úgy gondolom, hogy tudok táncolni, és akkor szívesen táncolok, de amúgy tiszta vagyok vele, hogy így nem. Sajnos ez elkerült engem, úgyhogy mindig irigylem amúgy azokat. TikTokon is az volt a kedvenc ilyen videóim, ami tánckoreográfiák. Nagyon irigylem mindig azokat az embereket, akik borzasztó jól tudnak táncolni, mert az annyira ilyen jó nézni. Igen, meg vannak olyan videók is, ahol egy egész nagy tánckar, vagy nem tudom, hogy mondják, szóval ilyen egész sok ember ilyen 30-40 táncol egyszerre, és ugyanazt is, ami rohadt jól néz ki. Nagyon jó nézni. Igen, ugye az agyadnak amúgy szerintem jól esik, vagy nem tudom, ilyen szinte ilyen satisfying érzés, mint másoknak ez az ilyen takarítós videók, hogy annyira ilyen szinkronban vannak az emberek. Hogy úgy szinkronban vannak az emberek, tényleg úgy jól esik az agyadnak ez az ilyen rend. Vagy nem az enyémnek legalábbis. Azért szeretem nézni a K-pop koreográfiákat is. Ők aztán nagyon rámennek erre, hogy szögpontos legyen minden mozdulat, és mindenki pont mindent egyszerre csinál, és annyira jó érzés nézni. Azt én nagyon szeretem. De hát a szalagavató az pont nem ilyen, amúgy, mert ott annyira mindenki össze-vissza táncol. Nagyon-nagyon jó. Annak más az élményfaktora. Hát mi pár éve megnéztük, még akkor valahogy le tudtuk játszani a DVD-t, amin van a miénk. Ti mit is keringőztetek, ugye? Ja, én 2 táncoltam tényleg, egy fiú osztály felkeresett minket, mi sokan voltunk lányok, hogy táncoljunk már velük keringőt, mert ők meg azt akarnak, de nincs lány. Én nem is felejtettem, hogy volt ilyen. Úristen, és azok a fotók mi viszont megvannak, és borzalmas volt a hajunk, meg a sminkünk, tehát így. És akkor a sajátunkon, mert ugye én 5 osztályos gimibe jártam az olasz 2 nyelvű miatt, ott meg swinget táncoltunk, vagyis hát az próbált lenni. Volt pár lány az osztályban, aki ügyes volt, és nekik ez ment, mi csak úgy próbálkoztunk. Na erre még én nem emlékszem egyáltalán. Nem eloláltam. Nem, egyáltalán. Egyből csak a keringő ugrott be. Pont néztük ugye ezeket a videókat, és így pont egy jutott eszembe, hogy ez pont olyan basszus, mint a Lego. És azért, mert hogy ugye ez elméletben így tök jól néz ki. Hogyha mondjuk egy jó háttéren, egy színpadon vagytok, vagy valami olyan közegben, amiben ez így mutat, de hogy ott vagy egy ilyen kék linoleumos sportcsarnokban, ahol még lehet a reklámokat se takarták le a burkolatról, mert a kézipálya is ugye egyben az, igen. És ugye ott vannak a szponzorok. Meg ugye nem is a nézők, szerintem 99%-ának nem is ideális a szög, ahonnan látja az egészet, mert csak így felülről így rálát az egészre, és így élvezhetetlen a látvány lényegében, mert ugye az ilyesmi a színpadon néz ki jól, hogy ugye így a tömeg így van egymás mögött. Igen, szóval ezért is mondtam ezt a Lego doboz példát, hogy a Lego dobozokon is ugye ott van, hogy milyen nagyon jól néz ki nem tudom, a
tűzoltó állomás, csak hogy ott oda van ugye montírozva mögé egy komplett Lego város, te meg így ott nézed a szőnyegen, szerencsétlen tűzoltó állomásra, és így minden eszedből csak az nem, hogy ez milyen jól néz ki. Nem is tudom, ez miért van egyébként ez a tánc. Igazából a család örülsz, hogy eljutotta idáig, jó bulia a többiekkel, nagyon sokan élvezik, meg ez egy tök jó ilyen közösségformáló dolog. Nem, meg pont ez a vége az egész közösségnek, ez olyan jó volt nekünk is, így tudom, milyen volt ez az érzés, és csakra élveztem, bármennyire is utálok szerepelni, de ugye nyilván, mivel tömegben voltunk, így az más volt. Ja. Ezek a szalagavatós élményeink, hogy Igen. amúgy szerettük, meg akkor tök jó volt, nyilván cringe volt, meg most már azért az ember nem olyan szemmel néz, főleg, hogy már több idős vagyok, mint akkor voltam, amikor ezt csináltuk. Mert nyilván több idős vagyok, de dupla annyi, több mint dupla annyi idős vagyok. Facts! A matek nem az erőssége. De ja, ha valakinek van élménye, akkor azt is szívesen meghallgatjuk így komment, vagy üzenet formájában, vagy ahogy szoktatok feedbacket adni, azt is nagyon szívesen meghallgatjuk, vagy megnézzük, ha esetleg valakinek van valami ős fénykép, vagy videó formában. Mi is megosztjuk szívesen, vagy megpróbáljuk majd. Szerintem a miénk az nincs fent online, de majd fotókat keresünk. Miénk talán még fent van, mert volt szerintem még ilyen osztály channelünk is volt YouTube-on, ahova tettünk fel ilyen random videókat, ilyen szalonnasütéses, meg nem tudom, ez az ilyen vibe-catching videók, de már nem emlékszem, hogy az fent volt-e. Volt egy honlapunk is saját magunknak, ilyen nagyon menő dolgok voltak, csak ott ilyen pletykák voltak megosztva, meg nem tudom, meg a hét vicce, és akkor így valaki mondta, viccesen. Nagyon jó volt. Voltak fenn képek, volt fenn órarend, meg mit. Nem ment olyan nagyon sokáig, de amikor volt ilyen aktív, akkor nagyon jó volt. Meg egyszer szerintem megtaláltam, és akkor jó volt így visszamenni, hogy úristen. Egyszer én is találtam valami, de még egyetem alatt csináltuk Facebookra egy mappát a fotókból. Mert ugye hogy ez régen egy dolog volt, hogy te bulisztál, és akkor fotóztál, és feltetted egy mappába a buli képeit, és igazából ott volt a neten is. Megtaláltam pont egy ilyet, és jó Isten. Más világ volt nagyon. Fú, nagyon, igen. Meg mikor a buli helyekre mentek a fotósok, és akkor az volt hogy na most akkor, ahol mi vagyunk éppen ma, ebbe a kocsmába, vagy diszkóba, akkor vajon ide fog-e jönni? Mindig szörnyű volt, mert ugye ilyen atomvakuval fotózott mindenkit. És ugye mentek helyről helyre minden péntek, szombat este, és akkor fotózták az embereket, és akkor másnap néztük ezeken a szájtokon, hogy na, mi rajta vagyunk-e, más ismerős valahol, na, köszönjük, hogy... Igen, köszönjük, jöttetek velünk a nosztalgia vonaton, és le is szállhatunk. Fú, hát erősen indítottam úgy ez a második évad, azt mondom. Úgy a szemem az így fordult ki a helyéről sokszor. Bújt ki a szemed, mint az éti csigára. Pontosan. Ezért nyugodtan foglaljuk össze, vagy haladjunk sorba, miket írtál fel az új részt. Hát szerintem csak így beleugorhatunk, mert annyira sok minden van, hogy nem lehet nem kitérni dolgokra szerintem. Úgyhogy szerintem kezdhetjük is azzal, hogy hát helyből jön egy új karakter, ilyen nagy robbanásokkal a háttérben, kiről kiderül, hogy Taylornak egy nagyon jó barátnője volt, Miranda, és ők is benne voltak ebben a swinger klubban. Hát egy fél évre így teljesen vagy a fél évre, de hogy a faszt 2 évre kizárták magukat az egész online jelenlétből, meg a mamtokból, mert nem akartak. Hát így el akarták kerülni ezt az egész backlash-t, amit lényegében Taylor dodge-olt a testével mindenki helyett, és visszajött, mert hogy most már úgy érzi, hogy ideje visszalépni, meg hogy már ő erős annyira, és már eltelt annyi idő. Ez a sztori, a fedő sztori, és nekem van egy olyan sejtésem, hogy inkább azért jön vissza, mert ekkor már az első évada a sorozatnak már kiment. Kb. Az első részben rengeteget reflektálnak rá, hogy mi történt az első évadban, mik voltak a következményei, meg nekem inkább az érzésem, hogy inkább csak akar kicsit ő is így a zsebébe tenni abból a hírnévből és pénzből és mindenből, ami ezzel jár. Abszolút egyetértek, teljesen aura farming, amit Tolacsa egyértelmű, és az egyház viszont ugye nem örül ennek, a mormon egyház. Jó, hát ez egy ilyen dolog. Amit még akartam a legelére mondani, az új intro. Ja, igen. Azar, nagyon jó. Teljesen ízléstelen, abszolút nem illik a műsorhoz, nem értem, hogy miért kell vízből kiemelkedni. Előbb jutott eszembe a gyaloggalopnak az a jelenet, hogy amikor a vízitündér a rozsdás kardot hozzávágta az egyik lovakhoz, ez az ének,
De az, hogy jön a mormon feleségekhez, az, hogy egy tóból emelkednek ki, nem tudom. Nagyon jól néz ki, nagyon jó a zene. Én annyit tudok így hozzáfűzni, vagy látni benne ilyen összefüggést, hogy mondjuk nem tudom a mormon vallásban mennyire van benne ez a baptism, de ott ugye ez van, hogy ugye a vízbe bele mártják essentially az embert, és ugye azzal meg lesz keresztelve. Lehet, hogy ahhoz van köze, lehet, hogy csak így akartak valami más, de határozottan nekem nem hozza azt a vibe-ot, mint az első évadnál, ugye ez az ilyen egyenkabátban sétálunk el a templomtól egy nagy téren, és szektá vagyunk. De az nagyon-nagyon szúrta a szememet, hogy nem minden lánynak volt csuromvízes haja, és jött ki a vízből, hanem valaki csak így épp, hogy derékig így lemerült, a szép haj megmaradjon, és úgy sétál ki fel a vízből, mintha ő is onnan jött volna, és így, neked hogy száradt meg a hajad ilyen gyorsan, szívem? De hát... Bezzeg Taylor lemerült. Meg Michaela. Apropó Michaela, ő rajta észrevetted, hogy sokkal jobban kinyitja a száját, és sokkal több talking headse van, sokkal jobban artikulálja a véleményét. Én követem a jelenlegi híreket is így vele kapcsolatban, és tetszik az irány, amit vett. Nekem is feltűnt, hogy erélyesebb személyiség, és nem ilyen háttérbe szoruló, mint Layla is volt az elején egy kicsit. Hát az új lány amúgy nekem most még nagyon semleges, Miranda. Nekem nagyon nem szimpatikus. Ő is egy ilyen elvált anyuka 2 gyerekkel. Ő Whitneyvel is így szeretné tartani a kapcsolatot, mert hogy ők jóba voltak, meg hogy ez a Miranda volt így kb. Taylor mellett a másik lány, aki kitalálta az egész Mamtok nevű csatornát TikTokra. OG Mamtok. Kicsit az a vibe van nekem, hogy Whitneyvel azért próbál olyan görcsösen jóban lenni most, mert ő a másik kitaszított egyén, és ugye ő meg még nincs befogadva vissza ebbe az egész csapatba, és akkor kell ugye egy ally. Whitney meg közben örül, és így dörzsöli a tenyerét, meg ki is mondja, hogy örül, hogy végre nem ő az, akit a legjobban utálnak a csapatban, és a legjobban kinézik. Ebből kb. Mindenki nyer, úgymond, a szituból. Ugye itt az is a dráma egyik alapja, hogy Taylor nagyon lesokkolódik, mikor meglátja Mirandát, hogy ő megjelent ezen az eseményen, és hogy elvileg ugye ő is swingerkedett, de hogy ő azt mondta, hogy ő nem feküdt le senkivel, csak azt szemtán csókolózott. Taylor meg ugye más férjekkel is ágyba bújt. Itt van egy ilyen vélemény ellentét, vagy ilyen különbözőség, hogy egyik ezt mondja, másik azt, és Taylor kiáll mellett, hogy de igen, ő is aktívan swingerkedett, csak most ezt itt tagadja, mert ez jobban néz ki, mert ez végigmegy a 2 részen, hogy akkor most ki mit csinált, és igazából ki se derül, mert nem ismeri be a lány. Nem, meg az egész ugye így átcsap. Igazából a többi lány próbálja olyan szituációkba hozni őket, hogy megmondják az igazat, mert mindig csak valaki volt jelen a beszélgetésben, és mindig csak az egyik félnek a sztoriát hallották. Próbálják kihozni azt a szituációt, hogy mindenki egy szobában legyen, egy légtérben, és beszéljünk erről, és mondjátok el, hogy mi történt, de Miranda nem igazán próbálja ezt így bevallani, vagy felvállalni. Én kicsit inkább Taylornak hiszek, mert nagyon olyan a kisugárzása Mirandának, hogy eltusolgatja egy a dolgokat, meg hogy tényleg annyira jóba voltak Taylorral, meg annyira a legjobb barátnők voltak, meg minden, és nem tudom elképzelni, hogy ha ugye együtt indítanak Mamtokot, együtt voltak a Swinger klubban is, ha annyira tényleg közel vannak, akkor nehezen tudom elképzelni, hogy nagyon más lenne az értékrendjük, hogy ő annyira kikerülje, meg azt mondja, hogy hát nekem ez nagyon sok. Igen, mert nyilván lehettek attól barátok, hogy nem ugyanazt csináljátok, meg most ha te megcsalod a féled, akkor nem kell nekem is, de hogy alapvetően ez egy elég zárt közösség, szóval fenntartásokkal kezelem. Nekem, ami még így nagyon megütötte a fülemet, hogy Jen meg Zach, a kis kedvenc orvostan hallgatunk, ők eléggé fasírban vannak Vegas óta, ugye az előző évad vége óta, de eltelt amúgy 8 hónap, ahogy én értettem, külön élnek, és hogy egyszer csak a semmiből beállít Zach egy virággal, meg bőröndel, és akkor kérdezi, hogy bejöhetek kb., hogy így megbocsássak neked. Nulla megbánás van a fején, és igazából szerintem csak így már kényelmetlen neki egyedül lakni, és inkább vissza akarja kuncsorogni magát a lányhoz. Így cukiskodik, meg le van vágva a haja, hogy akkor most ő megújult, de közben ugyanolyan, tényleg kb. Csak oda tolja magát, hogy akkor na visszajöttem, akkor bocsássál meg, és akkor mindent söpörjünk a szőnyeg alá, és legyünk ilyen kirakott pár, mint eddig. Abszolút üres szavak vannak, és így nem csak mond dolgokat, hogy most már minden más lesz, és a te igényeidet helyezem előtérbe, meg hasonlók, de cserébe csak jön és él a felesége nyakán, mert az iskolát ott hagyta, vagy hogy így egy évre felfüggesztette magát. Passziváltatja magát. Passzív, hogy így passzívra tette magát egy évre, hogy majd meglátják, hogy mi van ugye a kapcsolattal, mert hogy ez most fontosabb, meg ilyenek. Ja igen, és hogy majd ő most nem tudja, hogy mit akar kezdeni az életével, és hogy majd kitalálja. Szóval addig él a felesége nyakán, aki majd eltartja ugyanúgy, mint eddig. Jen mondjuk próbál
erélyes lenni, és mondani neki, hogy megint nem figyelsz rám, és megint nem hagyod, hogy végigmondjam, amit akarok. Változás az úgy van, egy kicsi, úgy érzékelem, de majd a későbbiekben látjuk, hogy így ott sincs minden azért nagyon teljesen rendben. Ilyen szempontból, hogy kicsit úgy a ló túloldalára esik szerintem ez a dolog. Azt mondja mindig Jen a félnek, amit hallani akar. Hogy nem is, egyrészt nem áll ki magáért, meg a zekért se áll ki, és hogy valótlanságokat mondanak róla, és ő ezt így mondja, hogy jaj, amúgy tényleg ilyen. Meg nem is az, ilyen... hogy csak egyetért másokkal, hanem hogy be is voltak vágva ilyen kis snippetek, hogy ő mondja, hogy hát igen, Zack így nagyon tud lenni, narcisztikus, meg ilyenek, de hogy dolgozik rajta, meg itt tudom én, utána meg telibe letagadja, hogy ő ezt mondta. Mindig ilyen napraforgószerűen így oda helyesel, meg ott mond így dolgokat, ahol éppen így támogatják, csak aztán hát ki is derül, mert amit nem is értek, hogy amúgy nem gondolt bele, hogy esetleg ezek így ki fognak derülni, mert ő tolja ezt, hogy Zack beszéljen a lányokkal, és akkor Jen mondja, hogy kérjen tőlük bocsánatot talán, vagy valami hasonlók, és hogy üljenek le hárman, és beszéljenek. Azt írtam fel, hogy Jesse és Demi találkozik Zackkel, és az, hogy eljátszotta az orvosra szánt pénzt, az elvileg nem igaz, Zack azt mondja, hogy ez nem igaz, és hogy úgy tűnik, mint a Jen senkivel nem akarnak konfrontálódni, tehát mindig azt mondja, hogy a másik fél hallani akar. Tök furán hazudozik amúgy a többieknek, nem tudom, hogy bevágódjon, vagy miért pontosan. Még előtte majd akarok beszélni a sajátos párterápiájukról. Ja, igen, az is egy külön sztori, de csak ehhez akarom még azt hozzátenni, hogy azt is claimeli Jen, vagy azt állítja, hogy senki nem kereste, miután volt ez a konfliktusuk Vegas után. Ez ugye még az első évad végén volt, és azt állítja, hogy utána senki nem kereste őt. Na most ezt egyáltalán nem tudom elhinni. Szóval így, ha ennyire közel élnek egymás életében ez a pár ember, akkor nem tudom elhinni, hogyha egy ilyen történik, pláne, hogy ugye Jesse, ő a saját bőrén tapasztalt hasonló kapcsolatot, meg hogy milyen egy ilyen szituációban lenni, és ugye ő alapból nagyon a szívén viseli ezt az egészet. Nem tudom elhinni, hogy nem kereste legalább ő. De itt szembesítik is azt hiszem ezzel, hogy amikor ilyen találkoznak a második epizódban, hogy hát ti nem kerestetek. Mi? Hát dehogy nem kerestünk. Most mutassa meg a telefonomat, hogy itt van, hogy kerestelek. Tehát, hogy... Nem tudom, kicsit így megtört így a mentális épsége, vagy nem tudom, hogy így nem tudja már mi az igaz, meg kinek mit mondott, és itt teljesen ilyen zagyvaság az egész, nem tudom, olyan nagyon fura. Viszont amikor 4-en találkoznak, ott meg azt írtam fel, csak így gyorsan, hogy annyira sok minden van kivágva, és annyira rosszul van összevágva az egész, hogy az égvilágon igen, semmit nem tudunk meg. Szóval az ott engem borzasztóan zavart, hogy ilyen nagyon irányítottra van összevágva az a szituáció, és biztos vagyok benne, hogy sokkal több minden hangzott el, és sokkal jobban tisztázódott az a helyzet, de az egy szar ott az a rész, mert tényleg nagyon irányítottra összevágták úgy, hogy az jöjjön ki belőle, hogy Jen az egy ilyen psycho, és így nem mindenkinek hazudik. Nagyon ilyen trash reality-sre van összevágva, na, ezt akarom mondani. Ez nekem se tetszett, szóval, hogy így nem értettem, hogy akkor, ha nem illett oda dramaturgiailag, akkor miért hagyták benne, vagy akkor miért nem vágták újra, szóval, hogy az olyan fura jelenet volt, ezt én is értettem. Ja, hát erről a Changed Man-ről még van egy kis jelenet. Amikor azt mondták, hogy akkor dolgozzunk ezen a kapcsolaton, és akkor mentsük meg, amit még meg lehet, én tényleg azt hittem, hogy ők elmennek egy párterapeutához. Hát a nagybüdös francokat elmentek ketaminterápiára, aminek én nem vitatom a hatásosságát, meg az, hogy ez működik, de hogy nekik most valószínűleg így nem erre lett volna szükségük. Meg őszintén én nem tudok sokat a ketaminterápiáról, de hogy azt hittem, hogy azért ez egy ilyen guided dolog, szóval nem csak az, hogy valaki oda és suttogó hangon azt mondja, hogy jól van, akkor most bekötöm a szemed, vagy nem tudom, és oda benyomom neked, hanem, hogy van ott velük valaki, egy képzett ember, aki tudja ezt így is súlni, és beszél hozzájuk, és átvezeti őket ezen az egészen, de nem, hanem csak kapnak egy adagot, és felkötik őket mi az ilyen intravénás, vagy mi a, hát IV infúzióra, és akkor hát így alszanak egyet lényegében külön-külön, és utána sírnak együtt, hogy átélték a régi boldog emlékeket, és hát jó, nem tudom, így nem vagyok meggyőzve, hogy ez egy ilyen hatékony terápiás módszer. Én sem tudok túl sokat róla, de hogy így ezt én se értettem. Abszolút ilyen... Ennyi erővel megjadtak volna egy üveg viszkit konkrétan. Igen, ez így pont olyan szituáció volt, mintha egy nem tudom,
egy tudatlan tinédzsernek azt mondod, hogy létezik olyan, hogy ketamin terápia, és így képzeli el, hogy beülnek egy szobába, és neki kap egy kis ketamint, és trippel egyet, és ennyi. És nem tudom, hogy ez tényleg így működik, vagy ez csak egy ilyen lebutított verziója, mert nem lehet máshogy előadni a tévében, én ezt nem tudom. Szerintem utóbbi amúgy, mert én amennyire tudom, egyrészt szerintem egy jelenlét is van, valami szakembernek a jelenléte, Azt gondolnám. amit egy dokumentumfilmet láttam erről összesen, és ott ült a terapeuta a pácienssel, és bár ott nem ketamint adtak, hanem szerintem pszilobicint, vagy mi a tökömet, a gombának a hatóanyagát. Hát, tudatmódosító az is, Na, szóval... mindegy, szóval, hogy ott teljesen egy ilyen felügyelt dolog volt, itt azért nem tűnt annyira annak. Meg tényleg az, hogy így nem... Az egész úgy volt felfestve, hogy igen, csak befeküdtek egy ilyen nagyon komfortos ilyen kanapéra kb, ilyen félhomályos szobába, kaptak egy arcmaszkot, vagy mi az ilyen szemmaszkot, meg felkötötték őket infúzióra, amiben csöpögött a ketamin, ilyen nagyon kis dózisban, és akkor mindenki aludt egyet. És aztán felkeltek egy óra múlva, vagy valaki felkeltegette őket, hogy jaj, gyertek, most már lejárt az idő, vagy valami, és így, hogy ez mit old meg? Szóval nagyon-nagyon furcsa, olyan szürreális volt. Nem értem. Másik kedvenc párosunk, Taylor és Dakota, Ja. akiből továbbra se lehet semmi jót kinézni. Van egy szembesítés a lánnyal, aki elvileg ugye Dakota másik barátnője volt Taylorral párhuzamosan. Jenna. És ez egy nagyon kínos kis találkozás, aztán végül valahogy megtörik a jég, és a két lány megbeszéli, hogy amúgy nem és egymásra haragszanak, hanem Dakotára, mert amúgy mind a kettőknek hazudott egyébként a másikról is, meg magával kapcsolatban is, és hát undorítóan viselkedett egyébként. Taylor teljesen összeomlik, ő a trash, és ő volt így a dugó partnernek használva lényegében, és randikra meg a másik lányt vitt el, meg őt akarta bemutatni a nem tudom, barátainak, és Taylor volt úgy kezelve, mint egy darab szar. Hát ki lett használva. Igen, abszolút. És akkor Teljesen. most itt áll egy gyerekkel, meg elhitette vele Dakota, hogy ugye feleségül akarja venni, és elhiszem, hogy tényleg nagyon naívnak és ostobának érzi magát, hogy ennyire azt hitte, hogy ez egy működő kapcsolat. Igen. De ugye ebbe is ismeri Dakota ezeket a dolgokat, amivel úgy vádolva van. Annyira felbasztam magam ezen, mert így konkrétan nem mondja ki, de az jön le, hogy mindent, bármit megtenne, hogy együtt legyenek, kivétel a helyes dolgot, hogy ilyen normális életet éljen, és úgy viselkedjen, mint egy felnőtt. Így sajnálja magát, hogy ő most egy egyedülálló apuka, és neki milyen szar, amikor elmennek a fiúk ugye horgászni. Nagyon megrendezett az egész, és állnak egy nagy folyóban, derékig érő gumicsizmában, és beszélgetnek, hogy kinek milyen az élete, és amúgy kettőnek most ugye szar, mert Zack Channel van fasírtba, Dakota meg Taylorral, és hogy jaj, szegények, és hogy basszus, nézzél már a lányokra, ott is van legalább 4 egyedülálló anyuka, melyikül is sajnálja magát. Igen. Hát a férfi ego az így nagyon-nagyon bántva Igen. van ott, pláne ezek a törékenyek, mint amilyen ennek a kettőnek van, és ez nagyon, nagyon ki van emelve, hogy ők most mennyire szenvednek, és ők az egésznek az áldozatai lényegében, és nekik fáj a legjobban. Ami a top felbaszó jelenet volt, nagyon, nagyon idegbetett, az a Taylornak az apukája, amikor a családi barbecuezás van, és elhívják Dakotát Taylor megkérdezése nélkül, hogy amúgy hívhatjuk az ex-pasidat egyébként, mert mi amúgy szeretjük, meg olyan jó fejsrác, ugye hát az unokáknak az apukája, mégiscsak meghívjuk, tehát teljesen kínos az egész, és a kutyát mindenki leszarja. Ezt láttad? Ugye ott eszik a finom húsit, a kutya ott ugrál, és tényleg, igen, én nagyon magasra ugrik, nagyon aranyos, igen, de ő csak így 2 jelentet benne van, utána el van felejtve teljes mértékben, szóval így nem... Ez nagyon szomorú volt, és akkor így az apukája beszól Taylornak, hogy hát te még nem dolgoztad fel ezt a vállást, te egy terhet cipersz, a sógora is beszáll az egészbe Taylornak, hogy amúgy igen, szedd össze magad, meg hogy most ez miért esik rosszul, hát te feküdtél le vele. Igen, hogy te engedted, vagy te hagytad, hogy megdugjon lényegében, és hogy így most meg ezt nehezményezed, és az meg oké, hogy nem a vér szerinti apja, de ő nevelte fel, meg ilyenek. Hogy mondhat ilyet valaki a saját lányának? Valaki. Hát nyilván, de hogy ez meg csak még halmozottan rosszabb, hogy a fogadott lányának ilyeneket mond, és így mindenki csak így néz rá, hogy így hát kapjál már az agyadhoz Taylor, szóval így úgy látszik, mindenki egyetért vele, Taylor, vagy Dakotának meg ki van sírva a szeme, meg nem tudom. Asztalcsapkodás lesz belőle, meg sírászakogás és elrohanás. Közben mindezt végignézi a 8 hónapos gyerekük, tehát facepalm az egész résznek ez a szegmense, borzasztó. Igen. De ami még félelmetesebb az, hogy Taylornak az anyja hogy lett megműtve.
így annyira azt írtam fel, hogy úgy néz ki, mintha egy ilyen műanyag maszk lenne egy a fején, és csak így a szemének lenne lyuk kivágva, mert az még látszik, hogy egy igazi emberi testrész, és a többi része meg egy ilyen felismerhetetlen, teljesen elveszti a karakterisztikáját az arca az anyjának, mert hogy nem is tudom, hogy kapott kritikákat az első évadban, vagy csak látta magát, és nem tetszett neki valami, és itt mond Taylor, és hogy Nem emlékszem, azt hiszem aztán az orrát akarta, vagy a szemét, bassz, a kutya az egészet megcsatom, de igen, ez amúgy ez nyilvánvaló, hogy nem az műtötte, aki Kris Jenner, tehát... És így Taylor azzal próbálja egy mentegetni a helyzetet, hogy így, jaj, majd ha a duzzadás lemegy, akkor sokkal jobb lesz. Így mondogass csak. Már lement, ez már az. Még két dolgot akarok mondani, vagyis nem tudom, te mit akarsz még a részre mondani. Nekem Ben Affleck és sztori az nagyon tetszett. Tudtam, egyből eszembe jutottam, amikor én fel se írtam, hogy úgyis fogunk róla beszélni. Igen, az nagyon jó. Annyira tolva volt az első évadban, hogy na ők azért related, és hogy a Ben Afflecknek a másoduncsia, vagy nem tudom micsoda, és akkor itt meg így, hát de Jen, ezt te honnan szedted? És én neki hülyének nézi Jent, és így eltűnik a neve, azt is láttad, hogy ki van írva, hogy Jen Affleck, és csak így Jen. Nagyon jó. Jen kicsit leszopatta a család ezzel a viccel, mert kiderül, hogy ez az egész egy ilyen inside joke volt, mert hogy ugye Affleck a vezetéknevük. Igen. De hogy nem bizonyított, hogy tényleg rokonok. Szóval hát ez egy kicsit ciki, igen. Ráadásul ugye ezt nagyon lelkesen Jen az első évadban híreztelte is, hogy hát persze ő az első Jen Affleck a családban. Kurva jó. Nagyon fantasztikus. És akkor ebből át is csúszunk a Halloweeni buliba, amit Jesse szervez azért, hogy és meghív mindenkit, szóval mindenkinek az exét, meg mindenkinek a mindenkiét, hogy egy tető alatt legyen mindenki, és kiderüljenek a dolgok, és felfokozódjon a feszültség annyira, hogy kiderüljön az igazság, hogy akkor most kifeküdt le kivel, és hát elszabadul a pokol, de még ez előtt szeretném azt mondani, hogy imádom azokat a jelmezeket, imádom a Mean Girls-os jelmezeket, fantasztikus. Nagyon pláne jó. a Michaelának nem tudom, hogy hívják a lányt, aki a Bunny izébe van, a Nyuszi jelmezben van. Akinek a cici Az időjárás jelzős cici, igen. Ő, és neki a férje, ő a Burn Book, szóval a srác van böltözve annak a rózsaszín könyvnek, amiből ugye gyűjtik a sarat mindenkiről a filmben. Nagyon jó, azt abszolút adom. Meg, hogy hírességeknek öltöznek be, Justin Biebernek izével, Hailey Bieberrel, Ben Affleck, Jen Affleck, vagy hát Jennifer Lopez kétszer, úgyhogy nagyon, az ott egy ilyen csúcspontja volt szerintem ennek az egésznek, és onnan már csak így ilyen downhill van. Igen. Főleg, hogy kiderül, amit eddig elfelejtettünk megemlíteni, hogy a Mirandának a volt férje, ő belehabarodott Taylorba még, amikor swingerkedtek. Ő is ott van, és akkor van egy ilyen kis szembesítés, de igazából semmi nem derül ki, csak Dakotának valamit mondogat a Chase, az ex-férj, és Taylorra mutogatnak így nagyon csúnyán. Taylor is oda megy, és akkor elkezdi mondani a magáét, és akkor ott mindenki így egymásra mutogat, mint az a pókemberes mém, hogy így egymásra mutogatnak, csak itt most ők mutogatnak mindenki mindenkire, hogy de te ezt mondtad, de te ezt csináltad, meg te ezt nem mondtad el nekem, te meg azt nem mondtad el nekem, és így full káosz az egész. Ugye van egy kulcs fontosságú jelenet, amire Demi és Jesse nagyon készül, vagy az ő férjeik, mert ugye az előző évad végén ugye abból pattant ki az egész konfliktus, hogy elmentek egy csippendélsúra Las Vegasban, és hogy Jen ezzel a szituációval nem tudott mit kezdeni, meg az ő értékrendjébe ez nem annyira fér bele. Ezért kitalálták, hogy egy profi csippendél segítségével felkészül Jesse és Demi férje, és egy táncot fognak adni Jennek. Igen, mert hogy kihagyta, és akkor, hogy érezze, vagy lássa, hogy milyen élmény, meg hogy Zack is lássa, hogy ez mennyire, hogy ez ilyen ártatlan dolog. De arra nem is kerül sor, mert itt vágódik el a rész. Hogy ők felmennek átöltözni, és nagyon izgulnak, közben lent megy így a hajtépés kb. Ja, úgyhogy hát voltak fordulatok, meg szerintem ez is tényleg ilyen sárdobálás lesz, és ez egyre inkább kezd stressbe átmenni. Amúgy. Igen, úgyhogy na innen már nem tudom, mennyire fogom bírni, mert így ez a két rész az első évadhoz képest is így már még jobban lent van. De ez volt a két rész, úgyhogy látjuk, hogy mi lesz a elkövetkezendőkben. Már régen mondtuk el, de hogy amúgy ezt a sorozatot a Disney Pluson keresztül nézzük, úgyhogy aki szeretné visszanézni, vagy velünk együtt követni, az úgy tudja megtenni. Nem tudom, hogy szinkron van, de felirat biztosan van magyar felirat hozzá. És a
Mormon feleségek titkos élete a címe, mert amúgy ezt sem mondtuk már nagyon régóta. És akkor hát 2 kedvenc topikunk maradt hátra, hogy bármit ajánlunk-e a kis közönségünknek, és Igen. köszönjük mind a 21 embernek, aki már feliratkozott a csatornára, mert ők alkotják a magot. Köszönjük! És igen, az ajánlásunk maradt hátra, és hogy mi is írtunk a héten. Szóval akkor, Rebi, mi is írtál a héten? A sírás előbb, jó. Most tudok, Igen. múlt héten ugyan nem sírtam, de most igen, most néztünk egy videót pár napja. Hát van egy testépítő srác, akit szoktunk nézni, mert nagyon szórakoztató a stílusa, hogy a videókat csinálja, és csinált egy videót egy másik sráccal, aki ilyen morbidly obese, szóval, hogy ilyen nagyon durván el volt hízva, meg még most is el van, olyan 200 kiló körül lehet talán. Ő vele töltött egy napot, és megette azokat a dolgokat, megpróbálta, amiket az a srác evett régen, mert hogy azóta már fogyott, hát 10 pár kilót, ami azért nagyon sok tényleg így egy fél év alatt szerintem. Így az tényleg nagyon sok ahhoz képest, hogy előtte semmit nem mozgott, nagyon egészségtelen evett, semmire nem figyelt, full depresszióban volt, meg mit tudom én, most rendszeresen jár edzeni, csirkét eszik, rizset, zöldséget, makrózza, odafigyel, és már fogyott is, és akkor átveszik, hogy annó egy évvel ezelőtt mondjuk mit evett egy nap, és akkor kezdte 4 pizzával a reggelit, utána ebédre evett szerintem indiait, ilyen butter chicken-t, meg mindenféle naan bread, meg hasonlók, meg éjjel evett, mi az? Chicken wings, szóval szárnyat, meg ilyen mindenféle sült csirkét, meg ilyeneket. Éjjel evett? Aha, hát kb. 11-kor ette a reggeliét, olyan délután 2-3 körül az ebédet, és utána a lakás komplexumból, ahol lakott, onnan átsétált a szemben lévő, hát kaszinóba lényegében, és ott szerencsejátékozott, meg kártyázott hajnal 4-ig, és utána meg elment egy gyorsítóterembe, és evett ott. És ez volt így az minden napja, lényegében konkrétan minden napja, mert nem dolgozott, és a szerencsejátékozással kereste meg azt a pénzt, amit el tud költeni ételre. És akkor ezeket vették végig, meg beszélgettek róla folyamatosan, hogy mik voltak a küzdelmei, meg hogy mekkora szégyent érzett folyamatosan az emberekkel szemben, és hogy ezek voltak az ilyen menekülő utai lényegében, hogy csak otthon ült és evett, és csak az adta az egyetlen bármilyen impulzus neki, ami kicsit is pozitívabb volt, de semmiféle családi kapcsolat nem volt senkivel, mert mindent leépített, mert annyira szégyelte magát, teljesen így disszociálta magát. És akkor ezekről mesélt sokat, hogy érezte magát, mi fogta vissza abban, hogy kilépjen belőle, meg hogy más csináljon. Nyilván az öngyilkossággal is elgondolkozott, mert ugye annyira céltalan és boldogtalan volt az egész élete, és hogy mennyivel jobb már, és hogy mennyire máshogy néz már az étkezésre, és hát ezen sírtam lényegében, ahogy ezeket így elmondta, hogy mennyire messziről jött, és mennyire hihetetlenül veszélyes tud lenni egy olyan szimpla dolog, mint az étkezés. Ez tud lenni az egyetlen, minek hívják, ilyen anchor point, szóval így ami visszafog az életbe, lényegében így tart az életben. És ezen sírtam. Nagyon megható volt. Nagyon, nagyon mélyen lehetett ez az illető amúgy is. Mi vette rá arra, hogy változtasson, arról beszélt? Pont ez a videó, Will Tennysonnak hívják ezt a srácot, a youtubert, aki az a testépítő, és ő már foglalkozott. Igen, majd be. Ő már csinált korábban egy kevésbé elhízott emberrel egy ilyen programot úgymond, hogy felállítottak neki edzéstervet, megnézték, mit teszik, mit tehetne jobban, meg máshogy, és akkor fél év múlva csinált vele még egy videót, hogy halad a progress, és ahogy kivettem, vele is ugyanez volt, hogy megkeresték egymást, hogy valahogy ilyen összekötetésbe kerültek, és akkor segített neki elindulni lényegében, hogy lássa, hogy mik azok a megoldások, amit tud ugye implementálni az életébe, meg étrendek. Hát gondolom nem látott már kiutat, de gondolom látta ezeket a videókat, meg mint utolsó próbálkozás lehet, hogy megpróbált, hogy jó, akkor ad neki egy esélyt, hogy ki tud ebből szabadulni, de minden elismerésem tényleg. És te mi is írtál? Szóval én is emberi sztorikon, hát ez így túlzás a sztorikon, de emberi dolgokon sírtam. Én egy videón, ami arról szól, hogy vannak ilyen kandikamerás, leleplező gyakorlat, vagy ilyen szituációk, amikor ugyanazt eljátszák egy csomó emberrel. Az történt, hogy egy zebránál videóztak, és egy páros haladt át nekünk háttal, egy lány meg egy fiú,
a fiú így karon fogva vitte a lányt maga mellett, de nem erőszakosan, csak ugyan határozottan. És a lány a jobb karjával, amikor elhaladt mellette valaki, mindig belekapott egy idegenbe, és a háta mögött, hátatott kézzel mutogatta ezt a jelet. Ugye, ami a kapcsolati erőszaknak a jele, hogy neked segítségre van szükséged. És ezt videózták, hogy akik szembe jöttek, emberek, akiket megbökött a lány, azok mit reagálnak erre, mikor hátrafordulnak, és ő mutatja ezt a jelet. És fú, az volt a szörnyű amúgy, hogy végignéztem 3 vagy 4 ilyen videót, ugyanaz a páros játsza ezt el egy csomó emberrel, ugyanannál az ebránál. Fiúk, férfiak nem fordultak vissza úgy, hogy megálljanak és visszamenjenek segíteni. Hátrafordultak, hogy mi ez, mi történt, de nem, vagy nem tudták, hogy mi ez a jel, vagy nem tudták, hogy mit kéne csinálni, és ez végtelenül szomorú volt, és akik viszont visszafordultak, és azonnal odarohantak a lányhoz, azok lányok voltak. Szerintem ez... És mert nem tudják, én inkább arra tippelek, hogy inkább remélem, a lányok igen. körében vagy a nők körében elterjedt ez, mert nekik van sokszor inkább szükségük erre, hogy ezt tudják sajnos. És igazából én ezen sírtam, ez mennyire szörnyű, egyrészt, hogy itt tartunk, hogy így erre van szükség, hogy ilyen univerzális kézjelet alkalmazzunk, a másik része meg, hogy mennyien nem tudnak erről, és mennyi nőnek az életén, meg a helyzetén lehetne ezzel segíteni, hogyha mindenki ismerné ezt a kézjelet, úgyhogy még egyszer mutatom, ez a tenyérbe tett hüvelykúj, amit így lezársz, és a hátad mögött, vagy valamilyen olyan módon jelzed, hogyha bajban vagy egy idegennek, hogy a melletted álló, aki úgymond veszélyt jelent rád, az ne lássa. Ez az univerzális kézjelennek, és szerintem ennek nagyon kéne, hogy ez sokkal nagyobb publicitást kapjon. Igen, egyetértek, Ez nagyon abszolút. fontos. Igen. Egyre jobban terjed amúgy, de még mindig nem elég ember tud róla. Igen. De hál' Istennek sok sztorit is hallok, hogy biztonságba sikerült helyezni az illetőt, legyen az fiú vagy lány, bár inkább, mint mondtam, sajnos lányokkal fordul elő többször ez, de igen. És mert csak azért is lenne fontos, hogy a férfi társadalom ezzel képbe legyen szerintem, mert sokszor egy férfival szembe egy férfinak sokkal több esélye van, hogyha esetleg erőszakos fellépést követel meg az adott helyzet. Úgyhogy ezt valahogy így jobban kéne szerintem propagálni. Igen, de hogy... valami pozitívval zárjuk a végét, akkor igen. Ajánljunk valami kellemeset így a hétre. Én nagyon kellemeset tudok ajánlani, én egy videót szeretnék ajánlani minden nézőnknek, ez egy Brit Awards-os videó, Rosalia-nak a Bergány című száma, és az annak a live előadása, ami alapból a szám egy kibaszott mestermű szerintem. Ez a lány egy csoda, tehát tényleg zseni, ahogy ő működik, meg ahogy ő előad, és nem is maga a színpadi jelenlét, hanem a hangja, meg az énektudása, tehát fenomenális tényleg, és benne az a különleges, hogy ő 8 vagy 9 évig azt hiszem, ő operai énekesi karrierre készült, tehát hogy neki a hangterjedelme is nagyon nagy, és ezt így használja is a saját zenében, ami ugye ilyen pop, meg ilyen mai egyik legmainstreamebb előadó szerintem, főleg a spanyol alkúak között, de hogy ez a performance, a zene, a koreográfia, Björk jelmeze, tehát nagyon-nagyon-nagyon jó, úgyhogy ezt is betesszük a leírásba, úgyhogy én ezt ajánlom, hogy nézzétek meg, és úgy nézzétek ezt a videót, hogyha lehet fejhallgatóval, és semmi más ne csináljátok közben, csak próbáljátok a zenére figyelni, meg tényleg iszonyatosan jó. Megnézzük, köszönjük. Én szerintem még csak a klip láttam, mármint, hogy még az eredetit, de sajnos nem sok minden maradt meg belőle, hogy megnézem még egyszer, mert igazából elég más a zenei ízlésünk, úgyhogy el tudom képzelni, hogy nekem nem fog tetszeni, de megnézzük, meghallgatjuk, köszönjük szépen. Én pedig azt ajánlom, hogy menjetek el egy kiállításra, vagy egy múzeumba, mert pont ma beszélgettem, egy csoportban hasonló érdeklődésű művész emberekkel, és londoni múzeumokról kértek ajánlást, hogy mit lehetne megnézni, meg hova lehetne menni, és volt egy ilyen kis diskurzus, és mindenki nagyon jókat ajánlott a másiknak, és én ezt szeretném, hogy Budapesten, vidéken, nem tudom, Franciaország egy kis faluban, ahol éppen hallgatsz minket, menj el egy kiállításra, vagy egy múzeumba, ingyen is van nagyon sok. Nézzetek meg valamit, ami érdekesnek tűnik, mert biztos találtok valami. Kicsit megmozgatja a fantáziátokat, meg az érdeklődéseteket. Sose lehet tudni. És jó dolog kiállításra járni, én is szeretek, és azt akartam mondani, hogy sokszor ezek a kiállítások amúgy galériákban vannak, és ilyen kisebb galériákban is teljesen ingyenes a látogatás, szóval, hogy kb. Odamész, megnézed, és ennyi, szóval nem jár semmilyen kötelezettséggel, nem kell külön még sorba állni, mondjuk a kabátot letenni, szóval, hogy abszolút nem egy olyan felhajtás, mint mondjuk a szépművészetibe bemenni. És nem csak ilyen régészeti, meg feltárt dolgok vannak, hanem nagyon sok modern, sőt az ilyen kis galériákban kifejezetten
modern és Igen. kortárs művészek állítanak ki festményeket, szobrokat, bármit, szóval szerintem mindenki talál magának megfelelő témájút. Igen. Én most ajánlok akkor még egy alkotót, Gratis. így most eszembe jutott. Ez a 0036 Márk nevű alkotó. Ő utcai falragaszokat készít, és ötvözi a popkulturális és a magyar, hát ilyen 80-as, 90-es évek mesefilmjeinek a karaktereit, és ezt úgy csinálja, hogy mondjuk hogy egy fix példát mondjak, a macskafogó karaktereket például ugyanúgy rajzolja, hogy ők szerepeltek a filmben, de mondjuk a kiegészítő tárgyak körülöttük, a tetoválásaik, vagy egy-két tábla mögöttük, vagy egy DJ pult, ami játszik például a Mézga Gézából a sisakos öregember, hogy azok is ilyen utalások valamire, mindig egy előadóra, egy zeneszámra, vagy valamilyen történelmi eseményre, szóval, hogy nagyon sokszínű, és én voltam kiállításán tavaly, és az is nagyon-nagyon tetszett, kreatív, meg sose szoktak kiírni, hogy hova tette ki az új falragaszt, hanem csak kb. Így, ha belebotlasz, akkor tök jó így a város utcáin. Sokszor ilyen elhagyatott kirakatoknak az üvegére, vagy a falára teszi ki. Milyen jó kis túra tud lenni, mint hogy kb. Ilyen kolotkószobrokat keresnél a városban, hogy így belebotlasz-e valamibe éppen adott nap. Úgyhogy én őt még ajánlom, és akkor beteszem őt is a leírásba. Jó, köszönjük szépen. Menjetek kincskeresésre a városban. Igen. És köszönjük, hogyha eddig itt voltatok, és végignéztétek ezt a részt is. Ne felejtsétek el kedvelni. Igen, köszönjük szépen, hogy végighallgattatok, meg velünk tartotok a második évad mormonokkal is, és mindenféle extra topikokkal, amikkel mindig itt vagyunk. Igen. A mai részben is van egy disclaimer. Én csak a magam részéről szeretnék mondani, hogy nem azért nem reagálunk a jelenlegi háborús történésekre, meg politikai dolgokra, mert nem szeretnénk. Én nem szeretném ezt ide behozni, mert szerintem épp elég tartalom jön szembe erről is olyan emberektől, akik ezt sokkal értenek. Nyilván teljes mértékben abszolút elítéljük az egészet, és szoktam beszélni az iráni ismerőseimmel is, hogy meggyőződjek, hogy a családjuk jól van. Nem akarom ezt bőven kommentálni, teljesen vérlázító és borzasztóan elítélendő, ami történik. A hazai fronton meg alig várom, hogy április 13-a legyen, Igen. és leginkább ünnepelni szeretnék, és Igen. ilyen rendszerváltás, de ez is egy olyan téma, amiben én most jelenleg nem akarok így belemászni nagyon. Majd kivesézzük utólag. Erről, majd kivesézzük utólag, akármi is lesz. Igen. Véleményünk van, és ez most nem az a szituáció, ahol itt ezt most megosztjuk, vagy komfortosnak érezzük. Igen, meg én gondolok sokat azokra, akik most szenvednek, és nem csak arra, aki mondjuk a Dubai reptéren rekedt, hanem ugyanúgy, aki Ukrajnában vette fel a harcot az oroszok ellen, szóval tényleg ez nagyon komplex téma, és azt szeretnénk, hogy ez a kis podcast, ez inkább egy ilyen kikapcsolódás legyen, mint ilyen örlődés a jelenlegi dolgokon, úgyhogy ezért Igen. ez az oka. Egy kis napsugár. Köszönjük szépen, itt voltatok, és jövő héten találkozunk. Igen, sziasztok! Sziasztok!